Azt szeretném, hogy a növényem is minél nagyobb épségben megmaradna, a kezem se fáradna el, és az én kezem is biztonságban maradna metszés közben. Ebben a videóban azt mutatom be, hogy hogyan kell kézbe venni, megtartani, ügyesen használni a metszőollót. Ez egy viszonylag egyszerű olló, préselt acéllemez a nyele, és ha látják, akkor mind a két nyél az körülbelül egyforma. Nem teljesen, de majdnem egyforma, ezért majdnem mindegy, hogy bal vagy jobbkezesként használom. A szabály az olló fogásánál az, hogy az ujjaimnak mindig azon a nyélen kell lennie, amely a vágópengében végződik. Egy kicsit bonyolult áttekinteni, hiszen a két nyíl és a két penge keresztezi egymást, de hogyha odafigyelek, akkor ez is elegendő szabály. Segít egy további szabály, hogy az ollónak mindig magam felé, a metszőember felé kell görbülnie. Vannak olyan ollók, amik segítenek ebben a döntésben, és rögtön mutatom is. Ezen az ollón már a gyárban kialakították azokat a kis púpokat, amelyek megmutatják, hogy ide az ujjaimat kell helyezni. Én nem annyira szeretem az ilyen ujjakhoz passzintott ollót, mert korlátozza bizonyos mértékig az én fogási szabadságomat, de egy kezdőnek biztos, hogy nagyon sokat segít, hogyha pontosan látja, hogy ez az ujjak felőli nyél. Ennél még sokkal jobb megoldás, hogyha az ujjak felőli nyelet már eleve úgy görbítik, hogy látszódjék, ugyanúgy, ahogy az ujjaim, a behajlított kezem ujjai így egy ívet alkotnak, ugyanúgy az ollónak ez a nyele is egy ívet alkot. De az alapszabály az változatlan, hogy az ujjaimnak mindig a vágópengének a nyelén kell lennie, és a görbeollónak a hegye az mindig felém görbül. Az az értelme ennek a szabálynak, hogy a legkevesebb kárt okozzuk a növényben. A vágópenge, amelyik keskeny, vagy legalábbis viszonylag keskeny és nagyon éles, az mindig a megmaradó, az ott életben maradó növény felé forduljon, és azon kívül, hogy átvágja a növényt, minimális károsodást, minimális roppantást eredményez. A támasztópenge viszont, amely vastag és tompa, és persze segítő is az ág megtámasztásában és az átvágásában, az ő roppantása vagy károsítása az a levágott részre jusson, tehát az ott maradó növény a lehető legkevesebb sérülést szenvedje el. Mindez, amit idáig elmondtam, a balkezesekre is érvényes, de ezt egy másik videóban fogom részletezni, balkezesek számára gyártott speciális ollókkal. Összefoglalólag tehát a legfontosabb szabály, hogy az olló mindig felém görbüljön, az ujjaim mindig a vágópenge nyelén legyenek, és ilyenkor természetesen a másik nyél, az a tenyerem legvastagabb párnáihoz illeszkedik. Úgy szeretnék dolgozni ezzel a metszőollóval, hogy minél kevésbé sértsem meg a növényt, a kezem is épségben maradjon, és ne is fáradjak el nagyon.